előtt volt. Kinn a kertben húsvéti bárány bégetett, most borult virágba az alma. Barack fal már vetkezett, én meg épp versbe igyekeztem fogni életet és halált, mikor egyszerre nyílt az ajtó. Jött Lóci és elémmel ács megszólalt, apu, verset írtam. Ezt nem tudsz még írni te. Nem is írtam, csak kigondoltam, szólt Lóci és azzal neki kezdett. Két sorban elmondta a verset. Az életed adja, adja, egyszerre csak abba hagyja. Én nagyot néztem ki. Kiről szól a versed? Ennyi az egész? Hát az Istenről az a címe, magyarázta az gyerek. És nem kéne még valami hozzá? Kérdeztem én kíváncsian. Nem, hát ez az élet, ebben már minden benne van. Benne van. Jól van, igazad van. Menj szépen is. Játsz tovább. Szinte ilyetten csókoltam meg Lóci 6 éves homlokát. Kint ragyogott a tavasz, a bárány végetett. Eltűnődve ezt a verset írtam a magamé helyett. Az életet adja, adja. Egyszerűen is csak. Abba. Fenn most ölni fognak. Az egész tájat motorok orgona zúgása mángorolja. Búvik a rettegő élet. Gépek, ti nyomorult szörnyetegek. Nem, most se ti védkeztek ellenünk. És talán nem is a gyilkos gyilkol. Gyilkos gyilkol? Ó, dehogy nem. Az acélkorbács lecsapott, böffen és horkan a környék, szív, storog, szorul, és én csak állok a teraszon, és nézem az éppen gyorsan születő fehér bodrokat. Akármi a vég, nem ti hozzátok, csak bombáig szakadtatnak rá, és könnyebbé teszik a gyűlöletet, Erdélyt látom, s a Balatont. Egyszerre mindent, a semmit, a zavart. És nem tudom, hol itt, ott, amott, csak asztomból, hogy nem tudom. Délfelől fekete árvíznő, füst, füst, hangokká vakul a tündöklő nyár, s képzelt iszonyat némulnak a fortisszimóba. Vér, löp, dobbergés, táguló harap, mint robban az egész világ, és repül! És egyszerre csak mi gyönyörű a szenvedés, a lemondás, milyen hatalmas. Meg fogod tudni, leszel aljas, a mi erényünk itt kevés. Mit szépség! Háború jön újra, háború mindig tenni kell, egy perc is. Olyan sem. Csak egy buta hulla. Már itt a szörnyetek. Utánod? Vele vagy ellene? Magány a barbúját kard kutatja át. Lemondás? Nincs. Az üldöző nem mond le rólad. A jövő. Okay.
Égesd el a könyveket Kaliban. Pusztítsd el őket mind. Szőrös kezed folytsa koromba, gyémánt adj velünk értelmetlen tündérjátékait. Nincs szükség rájuk! Mit befeszkedik az isteni tudás? Üzlet az is, az aljas élet! Jézeli magát is, állarcot vesz fel, és hisz neki! Vén igazság! Hencegtél eleget. Most pusztulj te háromszor becstelen ábrád ki, még mindenkit, mindenütt kiszolgáltál. S ti is, ti szeretet és jog, s aki csak vagytok valahány hiú hitek szépség, te pipere, s te lélek. Silágbókálós, ti szók, ti szók, ti képmutató istenek, pusztuljatok mind, hogy ezentúl ne érezzünk és ne higgyünk, és a remény ne is kísértsen többé sohasem. Égezd el a könyveket, Kaliban! Töröld le arcunkról az angyalok arcának mímelt vonalait, legyen végre úr, aki úgy is úr, legyen úr az egyetlen, az erő. Égesd el a könyveket, Kaliban! Verj, acélbelül roppant szerkezetek ki, hogy amikor elpusztítod a férges könyveket, tarod testünkkel és csörömpölő bokánkkal árnyunkat a pusztulás ingó egéig dobva, fenevad kórusban táncoljunk, és ne tudjuk még sajnálni se, hogy soha többé nem leszünk emberek. Félelmes a fegyverem, emberek. Magam előtt tartom a szívemet. Elfáradtam. A háborút unom. De az igazságomat nem hagyom. Az kell. Igazság, de a magamé, húsomé, véremé. Fáradt vagyok hazudni, emberek. Hol van, akinél megpihenhetek? Elfáradtam 38 év alatt kényelmesebb vállalni magamat, az igazság a legfőbb kényelme. Lelkem legfőbb kényelmét hirdetem, igazságomat, azt, ami vagyok. Meg kell őriznem és meg kell adnom. Másnak talán egyszerűbb útja volt. Enyém eszmék háborúja volt. Látom, hogy most is eszmék fényetek, de mást is. A rettentő tényeket tudom, hogy ami másnak szenvedés, azt megtenni, ha kell, és mi nehéz. De mást is tudok. Ha jön iszonyú rémeivel egy végső háború, s a népem élet-halál harcba fog, én ott állok, ahol a magyarok, a véreim. Hiszen már is ott vagyok. Csak még békés győzelmet akarok. Győzelmes békét a fajtámnak. És hogy ne legyen túl sok a szenvedés, a pusztulás, nem katona vagyok. Csak lelkem nyugalmáért harcolok, és jobb szeretném tőled is, hazám, ha kard helyett lelked bíznád rám, s én úgy szolgálhatnám sorsodat, hogy nem esítlek, gazdagítalak. Fáradt vagyok hazudni, emberek. Azt szeretem, akinél pihenek, azt szeretem, aki engedi, hogy legyek nyugodtan az, aki vagyok. Hogy legyek költő, szabad és magyar, kit nem küldenek és nem tiltanak. Költő, aki dísz és kincs és haszon, ahogy kincs a Mátras, a Balaton, a hegy aranya, Dunánk halai, földünk zsírja, fáink gyümölcsei, az igazat keresem, azt,
aki nem kényszerít, hogy hazudjam neki! Mérd meg te is! Bírod-e tűrni, hogy egészen legyek az, aki vagyok? Fáradt vagyok, mindig kényelmesebb, igaz vagyok. Mindig félelmesebb. Félelmes a fegyverem, emberek. Mindenre elszánt lelkiismeret. Félek, atyám. Új zúgnak a harangok. Fiatal tükrömet rontja az árny is. A fény is. Ne félj, fiam! Téged hívnak a harangok. Te vagy a tükör. Te vagy az árny is. A fény is. Félek, atyám. Megtörtem a harcban, a hitben, és éhes sárkányok elé ejtem a kardot. Ne félj, fiam! Megtartalak a harcban, a hitben, s karommal égig emeled azt a kardot. Félek, atyám. Mit ér az ember? Mit a vád, ez önvád? Mit ér törékeny szavom ez őrült viharban? Ne félj, fiam. Az a kín, az a vágy, az az önvád. Téged tisztít örökkék égbolttá a viharban. Thank you.